vagyis a kötvény árfolyama, másképpen a kötvénynek a jelenértéke a következőképpen számítható ki ebben az esetben. 10.000 per 1,08 plusz 10.000 per 1,08 a másodikon, illetve plusz 110.000 per 1,08 a harmadikon, és ennek a három parnak az összege, a kötvénynek a jelenértéke fogja tehát meghatározni. Ja, főiskolai napok. Nálad is eltűntek? Ja, kezdődik a fény. Na mi van? Itt locsolkodunk ahelyett, hogy jönnénk sörssátorozni? Jaj, én az úgy jött találva ennél, és kérem bocsánat, esetleg bocsánat! Bocsánat! Főiskolai napok. Sokolom, van sör? Sör, az nincs, csak meleg szendvics. Hol van egy közelebb sör? Hát én ahhoz nem értek. Na akkor irány a film.